A legutóbbi hírek szerint 280 fölé emelkedett a halálos áldozatok száma, és 150 bányász lehet még a föld alatt pillanatban. Brutális jelenet a katasztrófa sújtott a bányászvárosban. Abban az autóban a török miniszterelnök ül. Zsebike! Többen ököllel ütik a kocsit, vannak akik belerúgnak vagy kővel dobálják, miközben rendőrök, testőrök igyekeznek valahogy utat biztosítani. A távozó Recep Erdoğan gyakorlatilag életveszélyben volt ekkor. Már érkezésekor is feszült volt a helyzet. Miközben biztonsági emberei gyűrűjével próbált tájékozódni a bányában történtekről, katonának kellett távol tartaniuk a feszült tömeget. Néhányan ugyan a kezüket nyújtották felé, a többség kifejezetten ingerültnek tűnt. A látogatás végén Erdoğan azt mondta, hogy a tragédia mind a 77 millió török fájdalma. Majd hozzátette, 4 éve ez a bánya még megfelelt az egészségügyi és biztonsági előírásoknak, de most olyasmi történt, ami miatt a legszigorúbb vizsgálatnak kell következni. Ígérete ellenére a harag kitört, és ott helyben ellene, valamint kíséretlenül fordult. Aztán a düh tovább terjedt. A fővárosban, Ankarában zavargások kezdődtek. Isztambulban, ahol egy éve egy park átépítése elég volt ahhoz, hogy kormányellenes tüntetések robbanjanak ki, újra megremegtek az utcák. Több ezren tüntettek a kormány téve felelőssé a bánya szerencsétlenségért. A rohamrendőrök vízágyúkkal, kőgázzal rontottak rájuk. Fiatalok a bányatársaság Isztambuli székházában demonstráltak. Gyere szívem! Egyikük azt mondta, hogy a bánya privatizálását sikertörténetnek